szembe, és akkor az, amikor rám szólt, lehordott mindenféle piszkos kommunistának, leköpött, és azt mondta nekem szó szerint, hogy nem szégyeli magát. Katolikus létére szolgálja a zsidókat. Adtak már magának valami kitüntetést? Mondom, nem adtak én nekem semmit, mondom, én nem azért csinálom. Na, ide figyeljen, szó szerint. Én fizetek magának, ha azonnal itt hagyja. Kellett pár pillanat, még magamhoz jöttem, azt mondtam neki, hogy nézze uram, én nem a zsidókat szolgálom. Én egy Európa Nostra díjas műemléképületet szolgálok, és magának nem tetszik maga, minek jött ide. Ekkor leköpött, azt elment a többi után, múlt héten. Utána aludni nem tudtam sokáig, hogy milyen lehet a családja, milyen lehet a baráti köre, hogy ilyen mocsok, aljas módon tud velem viselkedni. 50 éve elmúlt, hogy gondozom ezt a zsinagógát, de amit mostanában úgy letérti, nem érte át az 50 év alatt. Szép. Megkérdezte tőlem, mit volt, azt mondja, hogy Ilan Mór, az izraeli nagykövet úr. Mondja már meg, uram, azt mondja, miért csinálja maga ezt római katolikus létére 50 éve. Mondom, azért nagykövet úr, mert volt már egy zsidó Neumann Miklós, egy bornagy kereskedő, és édesapám volt a Vincelnérje. Háború előtt, ugye én már, azt mondja, már 80 éves vagyok, hát én már nem nagy gyerek. Mondom, hogy azért, mert mondom, én abban a zsidó gyerekekkel játszottam, velük nőttem fel, és elvitték őket, és én nekik az emlékére csinálom ezt már több mint 50 éve a munkám mellett, és én ezért senkit 10 fillért fizetést nem kaptam, hanem csak a szimpátiából. És akkor hát eljön egy ilyen ember, és sokáig nem tudtam elaludni, hogy milyen lehet a családja, milyen lehet a baráti köre, hogy ilyen mocsok, aljas módon tud velem viselkedni. És ez csak mostanában van, mióta ez a kormány van. Ezelőtt ilyet én nem éltem át. Lehet, hogy nem ők uszítsák őket, mert biztos vagyok benne, csak valahogy ezek szabad kezet adnak nekik, vagy nem tudom mi van, nem tudom, de amit én itt mostanában elég nehéz nekem itt. 50 éve takarítom, vigyázok rá, úgy tessék elképzelni, mikor ezelőtt 50 évvel én ezt pártfogásánál vettem, egyetlen egy ablak nem volt. Nem volt villany, nem volt áram, nem volt semmi. Teli volt galambfészekkel. És az első dolgom az volt a Rákosi rendszerben, hogy nem lehet kapni ablaküveget, hanem ilyen nejlonzsákba árulták azt mondja a műtrágyát. Felsírottam szépen a zsákokat, és abban a műtrágyás zsákkal szögeztem be az ablakokat, hogy a galambok ne tudjanak visszajönni, hogy ne tudjanak itt nekem összepiszkolni mindent. Azt mondja, és meghívtam a barátaimat, testvéreimet, és velük jót 20 centi vastagon itt a galambszar, a piszok felkapartam kapával, a gyökérkefét rászögeztem egy hosszú botra, abba feldőzsöltem, rendbe tettem, azt mondja, csak a munkát, fizetés senki nem kapnak a munkám mellett. És akkor eljön most egy ilyen ember, az lehord mindenféle piszkos kommunistának, hogy miért szolgálom a zsidókat. Ugye szóval sokáig aludni nem tudtam éjszaka, hogy milyen lehet a családja, baráti köre, de hát a 90% az elismerés, a tisztelet. Hát itt volt Ilan Mór, az izraeli nagykövet úr, családjával. Mondja nekem, hogy miért csinálom én ezt, elmondtam neki is. Azt mondja, 50 éve gondozza ezt a zsinagógát, és nem lett volna még kedve kimenni Izraelbe, megnézni a Szentföldet, Dávid királysi siratófalat. Jaj, nagykövet úr, dehogy nem mondom, a feleségem nagyon vallásos, ő minden vasárnap a katolikus templomban van, én meg itt vagyok, mondom, de tetszik tudni, mondom, én ezt sajnos nem engedhetem meg magamnak. Aztán miért? Hát mondom, 50 évet dolgoztam a Volkonjárba, eljöttem 22 000 forint nyugdíjjal, mondom, hát én hol engedhetem meg magamnak, mondom, hogy én elmenjek ilyen helyre. Aztán tudja, mit uram, akkor én magát és a feleségét kivizetem Izraelbe, mert maga ezt már megérdemli, mert sok zsidó nem csinálná azt, amit maga csinálni katolikus létére. Jaj, mondom, nagykövet úr, ilyet nekem ne tessék mondani. Aztán miért? Hát én hazamegyek, elmondom a feleségemnek. Azt félem, hogy berúgtam valahol a kocsmába, ott részegen jár a pofám össze-vissza, hát úgyse hiszi el engem, milyen szerencse jött az életbe. Aztán tudja, mit akkor? Lemegyünk és elmondom én a feleségének. Ez tavaly május 3-án volt, még
élet nem felejtem el. Legyött a nagykövet úr, elmondta a feleségemnek, augusztus küldte a repülőjegy, küldte a szállójegyet, és kivitetett engem, és a feleségem ott voltunk kint Jeruzsálembe, azt mondja, hogy 9 napig a feleségemmel. Úgyhogy ő megköszönte. Akkor itt volt Gönc bácsi, a Gönctársaság elnök úr. Ő meghívott engem a Sándor palotába fogadásra, ott adott át egy kitüntetés, hogy én ezt csinálom. Úgyhogy itt sok, nagyon sok, itt volt Juhász úr, itt Antal kormány szóvivője, az is. Azt mondja, meghívott, azt mondja, megdicsért minden, és akkor eljönnek ilyen félnótás emberek, és akkor lehord mindenféle piszkos kommunistának, hogy én miért csinálom ezt. Hát de az a kevesebb, a legtöbb az elismerés, a tisztelet. Úgy tessék elképzelni, hogy azt mondja, hogy van egy lányom, egy fiam. És akkor a lányomnál van, azt mondja, hogy egy kis unokám. Az egyik a Pázmány Péter Katolikus Egyetemen végzett anglisztika szakon, ha jönnek vendégek, leszólok neki, ő tolmácsol nekem. A fiamnál van 2 kis unokám, azok ha feljönnek, adok nekik egy-egy rongyot, vedret, ők mossák a követ. Az egyik 6 éves, a másik 8 éves. Leülök a padra, azt nézem őket, hogy a 2 csepp aranyos unokám mossa a követ, és akkor rám jön egy ilyen megnyugvás, hogy ezekből már biztos nem lesz antiszemita. Úgyhogy szóval ezt nem lehet szóval érzés nélkül ezt csinálni, ez csak érzéssel lehet. Nem beszélve arról, hogy több száz jó élmény mellett van egy rossz. Igen. Talán ennyi még belefér. Igen. Amit én itt átélek néha, hát szóval az van, igaz, itt volt egy írónő, azt mondta, hogy szeretné megírni az életemet, hogy én itt 50 év alatt mit átéltem. Mondtam, hogy írom könyvet, azt igen, mert volt olyan, azt mondja nekem egy pszichológus nő volt, a férje főorvos, azt mondja nekem ez a hölgy, jó nő volt, megmondom őszintén, hogy főorvosnak gondolom, jó nője lehet válogatni, amit akar. Azt mondja nekem ez a hölgy, hogy gondok úr, tudja, hogy nekem mi az álmom és a vágyam. Mondom, tessék parancsolni. Az azt mondja, hogy engem a zsinagógába, a tólaszekrény előtt egy rabi asszony megdugna. Jaj, kezét sókolom, én nem vagyok rabi, mondom. Úgyhogy hazamentem este, nem tudtam elaludni, a feleségem nem tudta, hogy mi bajom van. Hát mondom, ilyen hülye ember, én vagyok egyedül a világon. Hát ilyen hülye ember a világon még egy nincs. Hát miért nem vártam egy cseppet, azt mondtam, hogy rabi vagyok. De hát úgy megértem, hogy kijött belőlem, hogy nem vagyok rabi. Amit átélek itten, kedves uram, hogy ember nem hiszi el. Semmi baj. 50 év alatt, amit én ezt csinálom. 50 éve. A munkám mellett, mert emellett, hogy ez én fizetés senkitől nem kaptam, hanem csak a munkám mellett. Hát most, hogy az EMI kezeli, ugye, a zsinagógát, most talán ideje lenne megkérdezni, hogy nem akarnak-e hozzájárulni az eltartásához.